Starting beeflet, nothing dead. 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 Bruno vagyok, 19 éves, de a preferenciám egy kisebb alsó éves. Nem bírom tovább, a farkam tele van már ondóval. Rá is eresztem mindjárt a C2 logóra. Arman megkérdezte, a herém ki szokott-e törzsölődni. A válaszom csak az volt, hogy ismerek olyat, akinek be is szokott görcsölni. Ez a Daltin Beef Rap, jobb ha megérted. Ha ide kislány beteszi a lábát, akkor a szüzességének azon nyomban vége. Megbaszunk minden kislányt, ja. Faszom, a kávéautomata megint be van zárva. Majd elém termett egy 12 éves kislányka. Szíve megesett rajtam, és azt mondta most nekem. Úgy gondolom köztünk ez most tényleg igaz szerelem. A barbecue készen van, szólt is már a Pierre nékem. Pont most amikor 40 éves apukákkal hóztam éppen. Feldobok 100 eurót most gyorsan a keydropra, és kihozok 5 eurót egy kicsit ordítozva. Megbaszunk minden kislány.